A Dino Sport híradó autós partnere a hivatalos Hyundai 60 márka kereskedés és szerviz, mert a hírekkel tartani kell a lépést. Sportosat. Híradónk vendége Lőrinc Tamás, olimpiai ezüstérmes birkózó. Szervusz! Gratulálok, kapod még sorra a gratulációkat. Hogy bírod? Hogy tudsz ezekkel a sok-sok felkéréssel megbirkózni? Hát azért igyekszem minden felkérésnek eleget tenni. A gratulációkat pedig szeretettel fogadom. Hát ahogy vége lett ugye ennek az olimpiai időszaknak, ahogy így hazajöttünk igazából a pihenés időszakában, hát tényleg annyit megyünk, annyi felkérés, annyi meghívás, ami azért úgy gondolom, hogy nagyon jó dolog. Még jó, hogy olyan keményen alapoznak a birkózók, és legalább akkor ma tartalék így, akkor igen. Felkészültetek erre a srapásabb megpróbáltatásra. Hát igen, én próbálok tényleg mindennek eleget tenni, de hát nagyon fárasztó dolog ez, de én úgy vagyok vele, hogy inkább ez legyen. Annó ugyan erre nem is mertetek gondolni, már csak babonából sem, így igazából így nem is készültetek fel erre, hogy mi várható? Hát meg én nem is számítottam ekkora ilyen fogadtatásra, meg arra, hogy ennyien nyomon követték a magyar sportot. Nem mondták, hogy mi várható? Hát nem igazán beszéltünk erről. Babonával esetleg? Nem hiszem, nem merült fel soha ez a téma. Úgyhogy én nem is képzeltem volna, hogy tényleg ilyen nagy szeretettel fogadnak minket. Nem csak az aranyérmeseket, hanem tényleg minden érmest is, pontszertőt. Milyen jó lenne, hogyha egy EB-re után is így fogadnák a sportolókat, nem? Hát szerintem az Magyarországon az soha nem fog bekövetkezni. Én úgy érzem, hogy... De hát lehet, hogy más országokban is így van, csak abban nem látunk bele annyira. Igen. De hát nálunk tényleg egy... Ha az lesz egy EB arannyal, mi történik? Hát jó, ugyanúgy azért megvannak azok a média felkérések, természetesen nem annyi, meg hát ugye az emberek arról nem igazán tudnak, csak aki érintett valamilyen szinten a birkozó sportban, vagy mint ismerős, amúgy a magánember az nem igazán tudja, ugyanis nincs ekkora média felkapottsága egy ilyen specifikus sportágnak, hogy esetleg élőbe közvetítenék, vagy hasonlók, úgyhogy egy EB-VB, arany, ezüst, bronz soha nem fog megközelíteni. Meg azt mondják, hogy szakmailag erősebb egy világbajnokság, mint egy olimpia. Tehát a sokkal több és erősebb, keményebb ellenfél van egy világbajnokságban. Valójában igen, több, hogy nagyobb a mezőny, és tényleg minden ország legjobb elindul, de ugyanakkor viszont hígabb is valamilyen szinten, mert oda nincs ilyen kvalifikációs rendszer, mint amit most nekünk behoztak birkozásba, hogy tényleg vért kell izzadni ahhoz, hogy kijussunk az olimpiára. Most annyira megnehezítették ezzel is kiszorítva még jobban az európai országokat, hogy minél több más nemzet is esélyt kapjon. Izgultál, amikor nem sikerült az egyik kvalifikáció? Hát... Most így utólag? Hát én, mikor a világbajnokságra mentünk, én igazából nem is annyira a kvótáé mentem, sőt nem is nagyon volt a fejemben, hanem tényleg úgy éreztem akkor is, hogy jól ment abba az évben a birkozás, az összes nagy nemzetközi versenyt megnyertem, mind a két Goldent megnyertem, és hát sajnos mire jött a VB, addigra elfogytam. Volt még két nagyobb verseny, meg egy csapatbajnokság, és mire odaértem a VB-re, addigra meg már egy kifacsart ember voltam, és sajnos közelében nem tudtam azt a teljesítményt hozni, amit az előző versenyeken nyújtottam, úgyhogy ott eléggé csalódott voltam, egy másfél hónapig nem is nagyon bírtam lemenni az edzőterembe, akkor még egy hónapig úgy... Volt úgy, hogy megijedtél, megrémültél lehetőséget, hogy nem jutsz ki Londonba? Nem volt ilyen, hanem annyira ilyen, hogy mondjam, ilyen undorom lett, hogy nem bír. Már bementem a terembe, ilyen nyomot lettem, rossz kedvem volt egyből, így végigfutott az a fejemen, hogy már megint nem sikerült, meg szóval ezek a nagyon negatív dolgok rám törtek, de ez egy hónap után ez is elmúlt, és akkor tényleg mondhatom, hogy a kvalifikációra már gőzerővel 100%-osan feltöltődve, és az alapozás is nagyon jó, és bíztam benne, mert hát ott is megvoltak előtte az ilyen nemzetközi versenyek, és tényleg nagyon jó ment a birkozás, nagyon élveztem, amit csinálok, a fogyasztások is nagyon jól sikerültek, úgyhogy én nagyon bíztam benne, hogy meg lesz.
fogyasztása egy gondot elég 66 kilót tudod hozni még sokáig, vagy? Hát, majd kiderül. Bízom benne. Hát most úgy van, hogy nem váltok, nem is nagyon merült fel. Uh-huh. Hát addigra 29 éves leszek, hát kíváncsi vagyok én is, hogy fogom hozni, de hát úgy nézd, érzem, ha most... a barátodnak, Humvári Mikinek sikerül. Hát igen, de ő már többet nem fog 66 kilós lenni. Igen. Most felmegy. Hát nehéz azért összehasonlítani. Ő sem majd fiatal, már csak hát azért hoztam szóba az Humvári Mikinek. Ő is nagyon régóta nyújt ezt a 66 hozzá. Kilót. És hát én is úgy érzem, hogy most vagyok igazán megérve erre a súlycsoportra. Uh-huh. Most ért be az a rengeteg munka, talán most nőttem fel. Ami látszott ehhez. Is az olimpián, egészen a döntőig. Pazar volt. Tehát nem mindenki, tudod jól, 50-szer már hallottad, meg 1000-szer is, hogy mindenki biztosra vette, hogy olimpiai aranyére. Hát igen. Tehát ahogyan birkóztál, amiatt. Tehát annyira... Amúgy én is így gondoltam. Nagy hát fölénnyel, nem biztosra maga vettem. Biztosan léptél mindig. Nem, hát... nagyon bíztam magamban, mert tényleg minden úgy alakult addig, ahogy én akartam. Aztán hát sajnos a döntőben nem, mert nem igazán. Szóval pont az birkozta ellenem, amit én magam ellen birkoztam volna, amúgy ezt fantasztikusan csinálta, meg még volt egy kis bírói hátszele is, ugye ott a lenti helyzeteknél nem engedték, hogy összefogjam a fogást, nem szólt rá, nem figyelmeztette. Te ezzel egyetértesz, mert volt egy jegyzet valahol, teljesen mindegy, hogy biztos olvasd a te is, hogy a sportdiplomáciának köszönhetően kaptál ki. Hát nem, ezt nem lehet így, abszolút nem attól kaptam ki, csak talán ott annál lenti helyzetnél még az esélyem se volt meg arra, hogy igazából akciót csináljak, mert mire összefogtam, 10 másodperc maradt, az egy ilyen világszintű versenyzőn 10 másodperc alatt akciót csinálni, az azért nem könnyű dolog. Én úgy éreztem, hogyha lett volna rá fél percem, de hát most tök mindegy, nem menjünk ebbe, hogy ha mi lett volna. Igen. De nálunk ugye az a szabály, hogy ki lehet zárni az ellenfelet 5 másodpercig, 5 másodperc után figyelmezteti a bíró, és hogyha utána továbbra is nem engedi összefogni, akkor intés. Na itt 18 másodpercig nem engedte összefogni, főleg egyszer a kezemet így előre is vette, és két kézzel fogta, megint csak szabálytan, és egyszer se figyelmeztette a bíró. Na hát ott először talán ott szaladt végig a fejemen, hogy itt a bírók itt annyira nincsenek velünk. Aztán hát a második menet az teljesen az övé volt, ugye állásból nem tudtam hozzáférni, lentről pedig megcsinálta azt az akciót, ha bár rányúltam a lábra, ami teljesen intés volt, szóval az teljesen jogos volt, ahhoz nincs mit hozzáfűzni, úgyhogy végül is így lehozta ezt a mérkőzést. Egyes hírek arról szólnak, hogy nem tudtad magad még mindig túltenni ezen az elveszített olimpiai döntőn. Igaz ez? Szerintem soha nem fogom túltenni magam rajta, meg aki egy olimpiai döntőt elveszít, hát az nem tudom mi az, hogy túlteszi magát rajta. Akkor biztos olvastad, hogy Poyár Kimmerét emlegetik itt, aki ugye zsinórban 3-szor volt. Hát azt én ezüstérmes, és negyedszerre csak odaért. Azt nem tudnám képzelni, hogy ahhoz milyen akarat kellett ezt végighajtani. Nem azt mondom, hogy csalódott vagyok, mert örülök, hogy érmet szereztem, örülök, hogy egy olimpiai döntőt birkozhattam egy európai olimpián, tényleg annyi magyar szurkolóval, úgyhogy a családom is kim volt, úgyhogy igazából nagyon sok jó emléke gazdagodtam. Igaz az, hogy a tesódik fű alatt mentek ki? Tehát nem tudtad, hogy ott így lesznek? Így van, mert ki akartak jönni, csak én nem engedtem, hogy mondom, nem kell az, hogy azon járjon az eszem, de amúgy meg sose járt volna rajta, csak én jobban szeretem, hogyha inkább otthon maradnak. Nézd, én Viktornak azt mondtam volna, testvér jogán, nem tudtad kiharcolni, maradj otthon, tessék küzdeni. Nem, ez nem így működik. Jó, persze. De úgy, hogy szóval meg voltak rám sértődve, hogy egy ekkora élménytől én megfosztam őket, és akkor sokáig ment a vita, hogy lehetek ilyen, hogy nem engedem, hogy kijöjjenek, és akkor aztán a végén mondtam, hogy mondom, most miért vitatkozom, mondom, fogtátok volna, sunyiba elintéztétek volna, hogy ne tudjam, kijöttek, és akkor nem lenne miről beszélni. Nem látnálak titeket, ti ott lennétek, és akkor gondolom erre, akkor úgy döntött, tényleg jó, akkor elkezdték intézni, miközben én még tatán voltam, vagyis hát, hogy már kijutottunk Londonba, és akkor az utolsó pillanatokba intézték el, pedig már hetekkel előtte mondták a Pegazusba, hogy az összes jegy elkelt, és egy darab jegy sincs, aztán hát hirtelen mindjárt lett 8 darab jegy, úgyhogy minden ilyen szerencsésen alakult, és a döntőbe jutásom után tudtam meg, hogy kim vannak, és akkor itt is kérdezték, hogy hát biztos ez volt a baj, hogy ugye, hogy akkor tudtam meg, és akkor, de nem, mert tényleg annyira
annyira magabiztos voltam, annyira tudtam, hogy mi a dolgom, annyira megvoltak a céljaim, az álmaim, amit valóra akarok váltani, és ebben semmi nem kárkolt volna. Mert tudod nekem mondani, hogy mind múlott? Miért nem tudtál úgy birkózni a döntőben, ahogy előtte? Hát, ha én ezt tudnám, de hát nem tudom, sajnos én is gondolkoztam rajta, hogy... Mert ugye ezzel végigpörgetted a meccset magadban. Nem olyan sokszor amúgy, eddig még talán időm sem volt rá. De úgy fejben magadban, nem? Mérkőzésemet se láttam. Egy-két nap volt, az egy-két álmatlan éjszakám voltam úgy, amikor így gondolkoztam, hogy mit kellett volna másképpen csinálni, de nem annyira foglalkozok vele, inkább elhajtom ezt a gondolatot, mert hogyha ebben nagyon belemerülnék, akkor lehet be is csavarodnék, de persze, hogy nem, de azért ilyen normális módon azért átgondoltam, hogy mit kellett volna másképp csinálni, de hát ezen végül is már hiába agyalunk, mert változtatni már nem lehet. A srác marad, ugye 66 kilóba? Valószínűleg igen, ha bár elég nagy darab, elég sokat fogyaszt, de neki is úgy láttam, hogy nagyon jó sikerült. De hogyha legközelebb találkoztok, csak ezért kérdeztem, hogy marad-e a súlycsoportba, megvered? Hát bízom benne, jó lenne egy VB döntőbe találkozni, és akkor ott visszaadni neki. Az lenne az igaz, ugye? Azzal, hogy egy kicsit kárpótolna. Az, hogy a tesódnak nem sikerült, ez mennyire bosszantott téged? Mert ugye hát ott volt a lehetőség neki is. Hát igen, mikor... Kívülsön. És ugye jól tudom, az volt a terved, álmod, hogy a két testvér együtt az olimpián együtt birkózik. Hát igen, mikor nekiindultunk ennek az olimpiai ciklusnak, igazából még nem is volt annyira reális, hogy mind a ketten kijussunk, ugyanis nemrég váltott súlycsoportot, azért elég fiatal ő még, és igazából a VB-n se úgy birkozott, nem úgy sikerült neki, és akkor hát egyszer csak felnőtt EB bronzérmes lett, ami mondhatom, hogy elég nagy meglepetés, mert olyan embereket vert, például a Fint, aki VB-n... Mit, te is meglepődtél? Én nagyon, hát néztem a sorsolását, mondtam, hogy hú, hát ez mondom, ez meleg lesz, de hát mondtam magamban, hogy mondom, minél több skalpot kell gyűjteni, aztán azokból kell merítkezni, velem ugyanez volt fiatalabb koromban. És így néztem meccsről meccsre, elkezdtem megverni a jobbnál jobb embereket, a VB bronzérmes Fint, akinek már kvótája volt, ugye, meg, és viszonylag azt mondom, hogy elég magabiztosan. Ott a grúza volt neki egy hárommenetes, akit megvert, és most meg a döntőbe jutási birkozott az olimpián, ez a grúz, akit megvert az EB-n, úgyhogy akkor realizálódott ez. Akkor Rióba, akkor ketten, ott lesztek, ugye, mind a ketten? Igen, én nagyon bízok benne, és hiszek benne, én ugyanígy London előtt is hittem, hogy meg tudja csinálni, mert tényleg olyan hirtelen robbant be ő is, hogy megvolt rá a reális esély. A szurkolók két apró dologra kíváncsiak. Miért van az, hogy csak a bal füled van eltörve, és a jobb az nem? Amúgy a jobbik is el van, csak nem de az annyira. De az nem lett annyira látványos, igen. Meg van keményedve már. Hát igazából nálunk ez úgy van, hogy aki amilyen felállású, az törik el először. Na, én balos felállású vagyok, ezért a bal, aki jobbos, annak a jobb, de hát az a jellemző nálunk, hogy mindenkinek mind a kettő. Úgyhogy ritka az olyan, akinek csak az egyik ilyen, ilyen kis csúnyácska, a másik meg viszonylag úgy egybe van. Hát ott a példa. De a lányok imádják, nem? Hát azt nem mondanám, az túlzás, de... Nem? Nem szeretik? Nem tudom, igazából én elég régóta élek párkapcsolatban, úgyhogy ő így elfogadta, vagy nem tudom, ő is birkozó volt, aztán neki ez ilyen normális volt. A másik, hogy mennyire volt tervezett koreográfia az, hogy a Struhács Gyurit megemeled? Nem a Struhács Gyuri volt, hanem a Takács Feri. Takács Feri? Igen, nem volt tervezett abszolút. Vagyis hát, hogy beszéltünk róla, egyszer felmerült, mikor kimentünk Londonba, és az első edzés közben, ugye mindig szokott ilyen fogadalmakat tenni, vagy mond valamit, hogy majd mit csinálhatunk, hogyha lesz érem, vagy hogyha valaki éremért birkozik, és akkor ilyen félvállal odavetette nekem. Úgy az első edzésen, hogy na, hogyha éremé birkozó, akkor leszalatózhatsz. Ezzel röhögtünk egyet, de közben ment a bemelegítés, úgyhogy nem is beszéltünk róla többet. És ez 4-5 nap a versenyem előtt volt, és aznap sem merült fel, hanem mikor ugye meglett a döntőbe jutás, akkor elkezdtem szaladni felé, ő meg már tudta egyből, hogy miért, levett az akkreditációs kártyát, aztán akkor az úgy ment a dobás. Úgyhogy úgy, ha innen nézzük, akkor spontán volt, de azért beszéltünk róla egyszer. Meddig tart ez a körmenet? Meddig, mikor tudsz úgy elmenni pihenni egy kicsit? Hát nem tudom. Egyszer, most próbálkoztunk egy ilyen 4-5 napos pihenéssel Siófokon, aztán
hát igazából fáradtabban jöttünk haza, mint ahogy oda mentünk. Hát, mindenki megismer, mindenki dumcsizni akar. Hát igen, sokan megismernek, ami tényleg nagyon jó esik. Például hát én általában észre se veszem, mert ugye megyek, nem nézek jobbra-balra, uh-huh. hogy most mi történik. Aztán, hogyha valakivel megyek, akkor ő mondja, hogy én látok, és hogy mutogatnak, meg az is megnézi. És ez meg tök fura nekem, uh-huh. mert az ilyet még nem éltem át, de tényleg jó érzés. És Tesco-ba is odajönnek, még Siófokon is, és gratulálnak. Uh-huh. Ceglédi vagy, ugye? Szuper, igen. Ott is laksz lent? Hát vagy inkább Pesten vagyok már vagy. Az elmúlt 11 évben hétköznap, igen. És akkor hétvégente megyek haza. De hallom, hogy Cegléden is nagy buli volt. Hát nagyon nagy fogadtatás volt, az biztos. Arra se számítottam. És hogy tervezed most ez az év? Most pihenésről szól? Nem, hát igazából már elkezdtem az edzéseket múlt héten. De még csak ilyen nagyon ráhangolódó, szóval kicsit lemegyek, kicsit mozgolódok, kicsit súlyozok. Aztán nekünk szeptemberben elkezdődik egy ilyen ligázás, és akkor hétvégenként vannak mérkőzéseink. És akkor nekem is lesz idén 8-10. Ez külföldi csapat? Igen, igen. Ez még korábban igen, ez májusban dőlt el, hogy ki melyik csapatba megy, és akkor most szeptembertől. De most lehet, hogy nagyobb lenne az ázsia, hogy többet kérhetne, nem, mint olimpiai ezüstérmes. Hát igen, valószínű, de hát ezért is van kitalálva, hogy mindig a versenyek előtt már eldől, hogy ki hol van, de azért nem panaszkodok, mert tényleg jó helyen vagyok. Csak hát ugye az ember kicsit más, hogy gondolná egy ilyen úgymond sikeresebb verseny után azért inkább pihenne, most viszont arra nincsen lehetőség, mert menni kell, de azért túlzottan nem csapunk a lovak közé, csak éppen annyit edzek, hogy azért mégse az legyen, hogy kimegyek, és akkor az első percben elájulok. De hát azért ott is oda kell tenni magunkat, és tényleg hozni kell a mérkőzéseket. Hát ez majd a harmadik hétvégétől kezdődik nekem. Itthon nagy ünneplés volt? Szűk családi körben vagy? Ja, ugye. Hát igazából, ahogy volt az a városi fogadás, akkor ugye kim volt az egész családom, meg a közeli barátaim is. És hát akkor aznak a keretein belül, szóval ilyen külön nem volt, hogy most csak a család összejöttünk volna, de hát még egyszer mondom, hogy nem is nagyon volt erre idő, lehetőség, mert tényleg szinte megállás nélkül megyünk, hát ugye az olimpikon társaim nevében is mondhatom, hogy tényleg nagy az érdeklődés, ami szerintem egyrésztről nagyon jó, hogy ugye foglalkoznak velünk, és hát ez nem csak az, hogy mi tudunk ebből kamatoztatni, hanem szerintem a sportágunknak is nagyon jó, mert ugyanis a birkozás azért nem egy olyan média által felkapott sportág, és úgy gondolom, hogy ezzel, vagy hát úgy hiszem, hogy ezzel a két éremmel talán egy kicsit lendíteni tudtunk ezen. Tehát 2013-ban is szólhat rólatok a történet, nem? Így van. Pesten lesz a világbajnokság. Ami hát... Hát amin tudod, hogy... Úgy kell neked szőnyegre lépni, hogy mi érmet várunk tőled. Ja, jó. Hát nézd, egy olimpiai ezüstérmestől mit várunk az ember? Igazából, aki már felnőtt be valamilyen szintű eredményt elér, attól azért valamilyen szinten várják az eredményt. De hát azért ez a birkozás nem egy olyan sportág, hogy tudok valamit, tudok egy szintet, és akkor azt akkor is tudom, hanem itt azért egy másik emberrel kell megharcolni, és nagyon sok jó, minden. Jó, hát mi úgy vagyunk vele szurkolók, ez a te problémád, hold meg, és hordom az érmet. Így van. Ezen leszek. Így van. Van még fejlődni? Tudod is konkrétan, mi az, amit erősíteni kell a birkózásodban? Mindig van mit fejlődni. Én ebben biztos vagyok, hogy nincs olyan, hogy na most ennél nincsen tovább. Én még olyannal életemben nem találkoztam, hogy... Mi az, amit leginkább kéne súlykolnod? Hát én most egy kicsit talán a lenti védekezésben látnék még fejlődni valót. És az állásmunkát az tényleg elég magas szintet tudtam fejleszteni az elmúlt két évben. Kondid jó, azt lehetett látni. Az elmúlt két évben változtattunk ezen, mert én is egy kicsit a lentire város birkozást csináltam, és egy olyan két és fél éve változtattunk ezen, hogy igazából, hogy bírnám én ezt, miért nem ezt csinálom, uh-huh. és akkor kezdtünk erre ráállni. És akkor, hát de ugyanúgy nem hanyagolva el a lenti munkát is, szóval azzal is nagyon sokat foglalkoztunk, csak én igazából, hogyha most kérdezi, hogy hol látnám a támadási felületet, én itt ezt tudnám felemlíteni, hogy talán a lenti védekezés, amiben még fejlődni kéne, vagy lehetne javulni. Szerető szabályok
másoknak módosítani. Ki tudja, milyen új szabályok benne, lesznek. Bízom benne, hogy most... A szabályok ugye felülírhatják ezt a tervet. Lehet, hogy más szabályok szabálymódosítás volt az utóbbi, nem is tudom, 5-6 évben, és hát nagyon sok sajnos ilyen negatív dologba ment. Tehát igazából azt mondják, hogy a jó birkozónak mindegy, hogy milyen szabály van, abban a szabályban hát nyerni tud, de... Nem biztos, hogy a szabadfogásnál ugye aztán végképpen ki van szolgáltatva. Hát igen, a rosszul húzott. A szabadfogásban ez a húzás, ez még mindig jelen van. Én úgy látom, meg én úgy érzem, hogy most nekünk ez a szabálymódosítás, ami most van, ami most az olimpián volt, meg az elmúlt évben, ez... Sőt, nem is az elmúlt évben, mert talán a VB-n nem is így volt, ott mindenféleképpen volt lenti, úgy emlékszem. Most ez, hogyha valaki állásba akciót csinál, akkor ugye nincsen lenti munka, igen, és ezért megéri állásból odaállni, és tényleg akciódúsan lenni, nem csak támasztani egymást. Igen, a közönségnek ezek a látványos dobások kell. Úgy gondolom, hogy ezt a szabályt ezt most nagyon eltaláltam. Neked ez feküdne egyébként? Nekem nagyon fekszik is ez a szabály, úgyhogy én nagyon bízom benne, hogy most ez egy jó darab. Melyik a kedvenc dobásod, testdobásod? Nagyon sok van. Nagyon sok van. Igen, sok rétű. Bárcsípő, minden? Hát állásból is, lentről is vannak kedvencek. Ilyen külön. Hát talán a váldobást tudnám, a balra választ, amit ki tudnék emelni, hogy talán az egyik kedvenc. De ezeket nemzetközi szinten nagyon nehéz eladni, ugye? Hát igen, nem könnyű, de azért majdnem minden versenyen sikerül egyszer-egyszer. És azért tényleg ez egy olyan, hát azt mondják, hogy gyerekszintű dobás, mert ugye hát ezzel kezdi a kisgyerek, ezt tanulja először a váldobás, meg a csípőt, és hát látja, hát azért... Lehet ezt látni, hogy lehet olyan szintre fejleszteni, hogy a világ élvonalába is el lehet sütni azért egyszer-egyszer. Pedig úgy, hogy számítanak is rá. Tamás, akkor itt van a 66 kiló, akkor az a tiéd. Ugye be van betonozva? Lőrinc Tamás. Hát azért, vagy ezt azért nem tudnám mondani. Ugyanis vannak? Feltörekvő fiatalok, akik? Persze, vannak. És amit én nagyon jó dolognak tartok, hogy azért tényleg van rivalizáció még magyar szinten is, amire szerintem szükségünk van, mert nagyon sok országnál szerintem ott megy el, hogy biztos be van betonozva, hogy maga mondta, nem kell azzal foglalkozni, és akkor mennek nemzetközibe, és nem veszik olyan komolyan, mert tudja, hogy ő indul a világversenyen. Ki vagy kik azok, akik úgy veszélyesek lehetnek? Van egy 2-3 fiatal srác, akik úgy látom, hogy elég jó fejlődnek, és még okozhatnak egy kis fejfájást a jövőbe. Meg hát van ugye a Korpási Bálint, aki a második ember most jelenleg, aztán volt, hogy ő indult az Európa-bajnokságon, ő is indult már, úgyhogy hát ő az egyik legnagyobb ellenfél itthon, meg aztán mondom a fiatalok, a feltörekvő fiatalok, akik mindig jönnek, és hát szükség is van rá. És ez a Korpási Bálint, ez tényleg megizzaszt? Tehát nagyon oda kell figyelned? Hát nagyon régóta ismerjük már egymást, nagyon régóta edzünk együtt, tehát mondhatom, a gyerekkorunk volt az első, a kezdetektől, ahogy felkerültünk Budapestre, azóta együtt edzünk, úgyhogy elég jól ismerjük egymást, és hát így azért nehéz meglepni a másikat, hogy minden egyes mozdulatát ismeri, úgyhogy tényleg a mérkőzéseink nem túl izgalmasra szoktak sikerülni, de tényleg nagyon oda kell figyelnem, és minden 100%-osan bele kell adnom, hogy sikerüljön megvernem egy mérkőzésen, aztán már kaptam is ki tőle. Hány éve birkózol? Hány éves korodban kezdted a birkózást? 7. 7 éves korodban. 19. És még legalább Rióig mindenképpen, ahogy kivettem hát addig, a szabadból. Hát addig mindenképpen tervezném. Nem unod ezek szerint? Hát hogy mondjam, van az, mikor nagyon besokalok, és de ez tényleg elegem van sok mindenből. Sok külföldi edzőtábor, nem? Mikor hát igen, állandóan edzőtábor. Igen, vagy egy alapozásnál, mikor egy 2 hónapos hosszú alapozás, mikor hetente futunk ilyen 30 kilométereket, mint az atléták, közben meg mi birkozók vagyunk. Na mindegy, de szóval tényleg nálunk mindent fejleszteni nem kell a birkozásba. A nem, hogy mondjam, nem annyira a kedvencem, de nem vagyok rossz futó. Szóval, szóval rövid távon is, hosszú távon is azért elfutkározok én olyan nagyobb szenvedés nélkül. De azért nem bántad azért... meg, hogy birkózzol lettél. Így van, nem bántam meg, abszolút. Még hogyha nagyon sokat is kell futni. Így van. Ha meg nincsen, ha meg nem lenne, akkor meg úgy érzem, hogy nagyon hiányozna már ez a pár hét kihagyás után is. Szóval olyan nehezen találom a helyemet. Vagy hát tudom, hogy egyszer majd ez is elmúlik, és akkor tovább kell lépni, de most még tudom, hogy én birkozó vagyok, ezt fogom csinálni, ezt akarom csinálni, és hogyha
tényleg besokalok, de vége egy versenynek, és két-három pihenő van úgy, hogy nem tudok mit csinálni, úgy szétunom magam. De közben jó, hogy nem kell edzésre menni, csak olyan érdekes. Az a jó, hogy akkor te közeged a birkózás, a birkózó szőnyeg, és akkor érezd magad továbbra is jól a szőnyegen is. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én köszönöm a meghívást. További sportosat. A Dinosport híradót támogatja a Nemzeti Sport.